Na, sziasztok gyerekek! Én vagyok Banfiadam, és itt van velem Jöpeter. Hát most ebben a videóban egy kicsi Skype PvP-zünk. Igen. Na, hát akkor már induljunk. Te döntöd. Akkor gyerünk. Én megyek utána, te vagy a vezető, én meg a videózó. Na. Megyek. Bok. Lehet, hogy veszek, ma 20 000 forintot kaptam karácsonyra, azt lehet, hogy veszek egy világítós billentyűzetet. Ott te futsz, gyerünk, lol. Már nem látlak, és látlak most van. Csak még itt voltam. Azaz fölvetem cuccokat, de nekem az nem kell, kidobom. Lipe? Ide. Várjál, én megyek oda. Pont a másik oldalán voltam a szigeten. Még mindig még hogy ingyen. Igen. És nem istem le! Ne! Leestem. Amúgy... Akkor menjünk oda mindig, menjünk oda, és akkor egyszer találkozunk biztos. Nekem most egy harcom lesz egy gyerekkel. Ott vagy, látlak! Várjál, itt vagyok! Áj! Alulról! Jó. Ó, mennyien vannak, öljük meg! Gyere már, segíts! Engem meg megöltek. 6%. Ügyes vagy! A fejre védő. Az! Osz lees! Nagyon béna vagyok. Az nagyon rossz lehetett. Azaz ilyen hajónál vagyok. Ilyen sziget, na, azaz. Sziget! Menjél már! Hallod, a diacuccosok nem bírnak megölni, nekem meg kőkardon van. Aha. Várj, most vettem vaskardot, az jobb lesz. Kiveszem a izét! Smarag. A kurvanyát, most már itt van. Most már megöd. Várjál, most bemegyek abba a házba. Ott a spawnom abba a nagy házba. És minden ládát
kutatok. Én mindig kiveszem smaragokat. Most is. Nem tudom mi, már sok van a ládámban. Adok 10-et, ha találkozunk. A ládák? Ládákban? Sok ládánál? Mert én is... Akkor én is oda várjál be még. Nem látlak. Ott vagy! Várjál, állj meg! Adok 10... Jó, és akkor... Ott van. Elfogadod? Így benne szokott lenni a ládában. De tömegben mindig beszoktam menni, mert gondolom mindig ott dobálják ki a cuccokat. Azt néha fölveszem. Hallod, csak én most semmi cucc nélkül elindultam. De nem vesznek észre. Itt egy láda. Itt van smaragd. 5 az. Amúgy meg... Jó van. Hát ez most ez a videó most arról szólna, hogy ugye hogy kezdőknek, hogy hát mondjuk én béna vagyok, de nem vagyok kezdő. Nem vagyok nagyon jó. Nem szoktam nagyon, de amúgy meg megszerettem. Mostanában itt a nyomom, azt megszerettem. Hát ja. Hát most engem megöltek, és mert semmilyen cucc nélkül elindultam. Na. Hát akkor... Sziasztok gyerekek, és ez volt a Skype PvP, és